A következő videó egy stream felvétele. A minőségért nem vállalok felelősséget, és értsétek meg, hogyha egy kicsit bénább. Ja, és csak 30 FPS. Sziasztok! Itt vagyok vissza. Van-e hangom? Mert épp hogy visszaestem, de... Aha! Na megjött, jó. Aha, tényleg hangos, mert itt közben valaki írta, hogy hangos. Jó, rendben. Hát akkor most már látom a kommenteket, mert sajnos azokat pont nem láttam. De... Na itt vagyok vissza. És... épp ott tartottam, hogy nincs elég fonalam, tényleg. Akkor mi lenne, ha elmennénk fonalat vadászni? Van-e ott lent pók? Van hát... természetesen egy csontváz mellett, de nem baj. Ó, van egy enchantot lapátod? És te most menőre kezded magad, ugye? Hát nem. Szerintem nem. Inkább ne. Ne is próbálkozz. Hol a pók? Ott a pók. Pók mindig valamilyen sokkal több más dologgal van együtt. Legalább lesz TNT. Halé. Ez lehet, hogy egyszer egy kicsit sok. Nekem, az én ízlésemnek ez egy kicsit sok egyszerre, de ha esetleg megölitek egymást, az lenne a legjobb. Kapom el a pók lootját. Mert hasznos lenne, az biztos. Pók loot? Nem. És hát lehet, hogy nem is dobott lootot a pók. De hogy na. Mi lenne, ha mégis? Kimegyek innen a fákják területére, és akkor hát, hogyha egy kicsit többen lesztek, kedves szörnyek. Egyértelmű zombi, hogy jössz, de te nem kell lesz. Tehát nyugodtan jöhetsz. De téged nem szeretlek. Jó. Tehát akkor itt van egy lávató. Az ott egy jockey, nem, az csak két csontváz. Nem látsz meg. Ez egy kijelentés volt. Most már nem tudok futni. Van-e kajám? Van. Jó, akkor vészkajálás. Normálon vagyok, vagy nehézen? Aha. Az is sok mindent megmagyaráz. Mert csak normálon akarok lenni. Köszönöm szépen. Nem tudom, miért a kardot tettem el. Nagyon hamar megéheztem, úgyhogy feltűnt. Add ide azt az enchantott bőr fejfedődet. Kösz. Na nézzük. Mi van rajta? Pont persze a legjobbat domom ki. Protection, Unbreaking, Aqua Affinity. Aha. Hát az enyémet is elrakom, mondjuk egy mag helyett. Mi fog rám robbanni? Semmi. A string nálam van-e? Nálam van. Jó, akkor elvileg ezzel most tudok menni víz alatt jobban? De a 2 mély vizet, akkor lehet. Jó, hát ez lesz a dedikált búvás is akom, de sokra nem megyek vele, az biztos. Egyenlőre. Ilyenkor nem segít sokat a védelemben. Jó, egy creeper. Nem lát meg. Nem is szagol meg, mert ugye ezeknek van szaglása. Jaj, de sok pók van itt. Nem is értem, hogy spawnolhat ennyi egy helyre. A zombik már is megláttak valamiért. De nem, miért jöttök? Pók? Kedves barátaim, még most mondd meg, van pók? Ott is jó leszel. Az minősül megölésnek, ugye? Tehát én nem tudsz kijönni. Nem, mert hülye vagy hozzá. Na jó, csontváz nem kell, köszi. Úgyse érsz utol. Lehet, hogy leginkább azért, mert nem is akarsz. Van creeper. Nagyon örülök. Robbantsd fel, légy szia a barátodat. Nagyon jó. Pontosan. Most bocsánat, hogy ennyire közel hajolgatok, de sajnos nincs láttam a szemüvegem, és mondjuk azt fölvehettem volna. Nincs pók. Hát ezt nem hiszem el. Ott egy zombi. Nagyon hasznos. Ott van egy pók, de mindenkivel együtt. Tudod mit? Csinálunk egy resetet. Tehát nézzük. Spawnoljatok újra, kedveseim.
Hát, hogyha egy kicsit több pók lesz benne az új felállásban. Hát itt megint lyuk van. Hali! Dobj fonalat! Kösz! Meg is volnánk. Jó, jöhet még. Na gyere! Ne félj tőlem. Hát, ha nem jössz, nem. Dehogy nem. Előbb be a vízbe. Ez is fonalat ad. Na, egyre jobb. Nagyon király. Ritu van, nem jössz, nem kell lesz, ennyi. Ha te nem jössz... Hogy van ez a mondás? Na azért, hogy megláttál. Kezdtem furcsálni a dolgot, de igazából tök mindegy, mert úgyis bemegyek el a házba, tehát hogy ne is próbálkozz. Aha, vagy nem, mert lelassulok. Az a másik lehetőség. Így gyomorra aludni. Nézzük, megy a Steve-nek, tudom, hogy ne palodik, de nem baj. Na, nézzük, milyen kaja van. Hát már nincs sok egyébként, de mondjuk a búzából csinálhatnék kenyeret. Semmiből nem állna. Sőt, ezt meg is fogom tenni. Sőt, szaporítom a csirkéket, meg a tehenet nehéz, mert csak egyedül van, de van-e fölösleges csirke? Van, meg tojás is van. Túl sok cucc van nálam, ez már most egyértelmű. Na nézzük, ezeket eldobom, és akkor jöhet vissza a nyíl. Persze, hogy nem. 3-an vagytok, egy meghal. De jó. Kapcsol, virág nem kell. Hát jó. Na most már végre megcsinálom azt a vackot. Mert már elegem van, hogy nem csinálom meg abból. Jó, tehát akkor így egy nyíl. Mondom, egy nyíl. Nem fogom tudni elvenni, de el fogom tudni venni, csak nem tudok mit csinálni. Ez nagyon jó, ha kinyitod. Jó, akkor mobloot. Moblootra berakom moblootot. Ez mobloot. Ez mobloot. Legyen ez is mobloot. Az meg ott legyen értékes, mert mi más lenne. Ez itt faanyag, bármunk ez kellhet. Jó, így már fog férni. Zúzott kő. És redstone, és így. Nagyon jó. Akkor most már minden adott ahhoz, hogy végre ebbe a stream a Monster Trap-et, aki esetleg újonnan jött, vagy mit tudom én, annak hello, és majd mindjárt meglátod, hogy épp mind dolgozom. És örülni fogsz neki, vagy nem. Ez a két lehetőség van. És még mindig elnézést kérek mindenkitől, hogy ilyen szarnyi minőségű a dolog, de ez van. Mert nem tudok vele mit csinálni. Jó. És mindjárt beállítom úgy, hogy jó is legyen. Jó, most megfelelő a stream éppen, pont amikor mondom, hogy rossz, de mindegy. Ja, akkor megfelelő, amikor éppen nem rázogatom, tehát így áll. Aha, jó. Jó, itt már van benne víz is. Mindegyikben van víz, csak ott szembe még dispenser sincs. Ezt most ki fogom próbálni, mert nem emlékszem. Jó. Úgy emlékszem, hogy itt így volt. Pünktlich. Nagyon jó. Akkor te megkapod ezt a vizet. És mehetünk a redstone ügyözni. Ja, meg ezt innen kiszedem. Mert továbbra is ugyanaz a levezető rendszer van egyébként, mert azzal nem kellett változtatni semmit. Jó, akkor lemegyek a tárnába, vagy micsoda az. Nincs esetleg nyitva itt a sín, de nyitva van. Hát akkor lemegyek innen, mert így gyorsabb. Jaj, de jó, hogy ez így itt van. Lehetne egy ilyen nagyobb a belmagasság, na mindegy. Jó, akkor 2 kar lesz itt, 2 ilyen vezérkar, itt az egyik. Meg itt a másik, ugye ez a pisztont húzogatja, ami rossz helyen van. Tök mellesleg. De végülis mindegy. Jó. Akkor ez itt tök jól ki fog innen adni a jelet. Tehát ugye most kell nem jelnek lennie.
Igen, kicsit biztonságosabbra vettem a formát. Van elég fákja, akkor legyen inkább itt a több fákja. És egyik oldalon lesznek az ilyen fákják, másikon az olyanok. Aha. Hát nem. Így esetleg talán. Jó, ide a redstone fákja jön. Rendes fákja. Redstone fákja. Rendes fákja. Nincs több hely. Ja. Redstone fákja. Rendes fákja. Igen, így egy kicsit egyszerűbb nekem is. Aztán majd lehet, hogy utána visszaszedem innen a fákjáimat. De egyelőre így csinálom. Hát ez nem volt egy túl jó ötlet. Ez nem volt egy túl jó ötlet, te menj innen. Nem tudom, mikor fogok kiérni a felszínre, de lassan már kiérhetnékem van. Na? Ha? Na most. Továbbra sincs nálam lapát, de nem baj. És hát végül is baj. Aha, na most értem ki a felszínre. Ha esetleg valakinek nem tűnt volna fel. Szerintem mindenkinek feltűnt. Remélem, hogy feltűnt mindenkinek. Jó, hát ilyenkor igazából nem nagyon van mit kommentálni, hát felírtam a felszínre azt. Jó, tehát mostantól nem fogok normális fákjákkal szórakozni. Itt jövünk még egy kicsit föntebb. Nem, ez itt pont jó jel. Innen így megyek tovább. Aha, jó. Hát nem tudom, hogy ezt így föl fogja elrobbantani bármi, elvileg nem kéne. Na. Most nem fog fölöslegesen repeaterezgetni. Szerintem nem. Jó, egyelőre úgy csinálok, mintha lenne jel, és akkor tudom, hogy kell repeaterezni. Miután mondtam, hogy nem fog repeaterezni. Na mindegy. Egyébként itt mondod, hogy miért használom így kőásásra a gyémántásot. Én szívesen megmondom, azért mert gyors. Tehát, hogy itt sokan vigyáznak rá, hogy hú, azt majd lehasználom a bányában, meg ezért. Nem azért van, hogy használjam. Én legalábbis olyan párti vagyok, hogy a csákány arra való, hogy használjam, úgyhogy nem szórakozok ezzel, hogy hú, a gyémántot azt nem pocsékolom kőre. Hát miért ne pocsékolnám? Gyorsabb, hasznosabb, felhasználóbarátabb. Azt akkor, ez micsoda? Hallej-mallej, kicsit túllőttem a célon. Akkor nem is így csináljuk. Amit felhozom így a felszínre, azt kész. Hát akkor így. Ide csinálok egy ilyen jó kis lépcsőt. Hát ugyanolyan stílusban, mint az előbb. Hát innen ezt majd le kéne ásni, de nem baj. Na, az már megint rossz ötlet. Nem tudom, hol van pontosan a szél a Monster Trapnek. Itt már elértük rögtön. Sőt, azonnal. Jó, akkor most ugye lennie is kell jelnek, mert len van. Úgyhogy ez így jó is igazából. Erre így tovább. És akkor itt fellépcsöztetjük, azt kész. Remélem nem fogja érinteni őt. Ha érinti, akkor meg ennyi. Aha, érinti. Ja, nem érinti. Hát, valamennyire érinti. Kikerüljük, az kész. Jó. És kész. Oké. Nagyon jó. Redstone bácsi szépen végig cammog. Hát, talán nem így. Hanem inkább így. Majd úgyis kell bele még egy valami elismétlés. Például egy jelfordítás kell meg a végére.
Lehet igazából, nem baj, hogyha van. Se nem árt, se nem használ. Tök mindegy. Jó, kell ide egy repeater. Igazából nem is kell ide repeater. Miért kéne ide repeater? Most mi történt? Jajjaj, ez így nem jó. Mindig átengedi magán a jelet, az nem jó. Az nem jó, de valami jobbat kell találni. Bár mondjuk az jó, ha átengedi magán a jelet, jut eszembe, mégiscsak jó. Aha, na mégiscsak jó. Jó van, hát akkor megijedtem, de mégsem kellett volna. És akkor ez most ilyen jelrövidítőként funkcionál. Ja. De nem kérünk több jelet. Jó. Tehát, akkor ide valahova kell egy repeater. A valahol az itt lenne. Jó. És most ugye ott elrontottam egy fordítást. Tehát akkor így most hiába jönne jel, nem tud. Ugye? Ja. Ez így nem a legjobb. Hát mondjuk ez így nem a legjobb, az biztos. Valahogy könnyen le kéne rövidíteni a jelet. Hát mondjuk elég könnyen le lehet rövidíteni a jelet, nem tudom, az miért görcsölök ennyit. Azért mert egy kicsit furcsa a helyzet, viszont itt a Monster Trap tetejét ezt ki fogom világítani. Jó, nagyon jó. És akkor ezt az egész csíkot itt egyel arrébb. Ami szerintem nem olyan nagy baj. Te ide nem, meg te sem. És egyel arrébb meg igen, mert kömmel sötét van. És te is oda, és kész. Nagyon jó. Akkor ide kell egy... kéne még egy piszton. Hát de kell még egy piszton mindenképpen. Úgyhogy lemegyek pisztonért. Bizony. Hello, nem kell, mert megint lesz rohadt húsom, és rohadt húsból sok van túlságosan is. Már így is túlságosan sok van rohadt húsból, úgyhogy inkább nem. Nem kell, köszönöm. Enyhén szóval kibírom nélküle. Jól láttam, hogy itt volt egy pillanatra a csillag? Nem. Kezdek halucinálni. Jó. Tehát ott tartottunk, hogy... ezek is mindjárt megnőnek. Tök jó. Majd craftolhatok be kenyeret, akár. Ja, ezt így magamhoz veszem. És kész. A halé... Na így. Ebből a tóból nem marad mostantól semmi. Na nézzük, mennyivel lesz több. Jól van, tegyük fel, hogy működik. Tegyük fel, hogy működik, na. Tegyük fel, biztos. Tegyük fel. Jó, hogy egy csomó lese jön, és akkor az csak úgy eltűnik szép lassan. Nem baj, nem a leghatékonyabb. Tudok élni egy nem túl hatékony farm mellett, szívfájdalom nélkül. Ha működik, akkor működik. Márpedig működik. Hali. Várjál, mert nincs nem a kardom. Addig unfair lenne. Fel fog robbanni. Hát tiszta jós vagyok. Jó, tehát a creeper összezúzta a követ, és most zúzott kő van. Tehát, hogy ez a magyarázkodásom. Viszont nem hoztam pisztont, mert azért is hazamentem éppen. És akkor egyidejűleg pont megcsináltam volna azt, amit meg akarok csinálni. Igen, látom, de nem Mindfox vagyok, hanem Radio. És csak néha nézek rá a chatre. Nem tudom, ezt pontosan mikor írtad. De Radio vagyok, Léci. Köszi.
Jó, tehát ezen nem görcsölök. Van egy ilyen videó, aminek most nem jut eszembe a neve. Tisztázzuk csak azokat a neveket. Nézzetek egy kicsit vissza a csatornán. Tisztázzuk csak azokat a neveket. És ott elmagyarázok mindent. De a Mindfox a csatorna neve. Én jó vagyok. Jó. Erről ennyit is. Vas. Jó, tehát majdnem sikerült. És na minden megvan, nem? Hát. Deszkám van. Minden másom van. Jaja. Kész a jelrövidítő. Mert ha meghúzom, akkor ugye rögtön el is kéne indulnia egy jelnek. És azt csak úgy lehet megoldani, hogyha van benne még egy jelrövidítő. Egyszer csak fel fogok érni. Talán ma. Vagy hát ezen a Minecraft. Már is dél van? Jó, tehát akkor a jel bevezetése az itt fog történni valahogy. Na több kérdést nem kérek, mert a valahogy az már nekem egy elég nagy problémának tűnik. Hát vagy nem. Mert hogyha én ezt így csinálom, akkor ennem nem fog fölmenni a jel sehogy. Mert Redstone az nem lépcsőzik, lusta. Kérem a pisztont? Kösz! Azt hittem le fog esni. Sőt, teljesen biztos voltam, hogy le fog esni. De nem. Jó. Hogy kéne így repeaterezni? Sehogy. Te, megvan, hogy. Aha. Itt pont nem ér el odáig a jel. Hát, na mindegy. Nekem legalábbis biztos. És akkor ez az egész cucc már lehetne tényleg ott, ahol kell lennie. Jó. Így, és kész. És el is indult rajta a jel, csak ugye le van tiltva. Tehát ennek pont fordítva kéne működni. Pont fordítva. Akkor mostantól pont fordítva működik. Na, kész. Nagyon úgy tűnik nekem, hogy ez így most készen van. Tehát, hogyha én nem megszüntettem a jelet, akkor ő ott följön, és hogyha visszaadom a jelet, akkor elindul rajta egy körmenet. Hát az ott mindig putyukálódik, de az nem baj. Viszont, hogyha én elveszti a jelet, akkor viszont nem putyukálódik tovább a jel. Ami jó. Jó, hát ez most egy sikernek bevehető igazából, mert sikerült az, amit szerettem volna. De ez nem azt jelenti, hogy kész van a dolog, mert nincs. Azért nem jelenti azt, mert nincs. Csak egy fontos részlettel készen vagyunk. Egy elég fontos részlettel, ugyanis megvan a vezérlés. Már csak be kell kötni. És hát elvileg kész. Aztán persze, hogy nem, de valami baj lesz, ez egyértelmű. De elvileg kész vagyunk. Hát innen ezeket most valahogy le kell ütögetnem, és nincs nem lapát. Úgyhogy nem tudok spliff sebességgel dolgozni. Mondjuk ennél egy kicsit lehetnék hatékonyabb, hogyha mondjuk addig ütném, amíg le nem ütődik. Jó, és akkor ezeket egyidejűleg be is zárogatom. Amíg tisztogatok. Na, gyerünk. Ez a havas biom, ez rendelkezik ilyen hátrányokkal. De hogyha már kész lesz a rendszer, akkor ez majd nem lesz hátrány. Na végre, nagyon jó, okés. Akkor szerintem kész. Kész van a hónak a leütése. Ja, mert a többit a fáklyák elintézték nekem. Tehát egyik és másik vége lesz a víz berakása és elvétele. Nem, ez így nem jó. Itt rakjuk be a vizet, és itt vesszük el egyik oldalon. Tehát akkor itt egy jel,
Mind a kettő egyirányúsítva legyen. Tehát itt egy jel, meg itt egy jel. Jó. Ez itt is összejön, úgy, de máshol is, mert itt is. Igen. Itt így jön össze. Meg hát azt mondom, nehéz lenne lehozni. Melyik az a jel, ami ez után van egy kicsivel, vagy esetleg ez előtt?